Sziasztok! Fótsomlyóról jelentkezem, ahol a Life for Oak Forest, magyarul az Élettel teli tölgyesekért projekt mintaterületén járunk. A terepen a Duna-Ipoly Nemzeti Park munkatársai mutatják be, hogy eddig milyen erdőkezelési munkálatokat végeztek a területen. A WWF Magyarország több partnerrel, többek között olasz partnerrel vesz részt ebben a programban. A projektről és a WWF Magyarország szerepéről Bódis Pált, a WWF Magyarország erdőprogram szakértőjét fogom kérdezni. A Life for Oak Forest projekt egy olyan projekt, ahol tölgyes élőhelyeknek a rehabilitációjával foglalkozunk. A projektkonzorciumban nemzeti parkok együttműködése mellett olyan civil szervezetek is dolgoznak a tölgyes erdőink jobbátételéért, mint a WWF Magyarország. A projekt elsődleges célja az, hogy azokat a tölgyeseket, amiket a hosszú távú intenzív emberi használat során erősen átalakítottunk, megpróbáljuk természetesebbé tenni, és erre olyan módszereket dolgozzunk ki, illetve alkalmazzunk, amivel ezeket a természetessé váló folyamatokat, biológiai folyamatokat gyorsítani, erősíteni tudjuk. Az erdő természetessége nem csak azért jó, mert ezáltal megőrizzük azokat a fajokat, amik egyre ritkábbá válnak az erdőink egysikúbbá, homogénebbé válása miatt, hanem azért is nagyon jó ez, mert egy változatos és nagyobb természetességű erdő pont annak köszönhetően, hogy nagyon sokféle, különféle élő és élettelen elem alkotja, sokkal ellenállóbb a változó körülmények között. Megpróbáljuk bemutatni azt, hogy ez miért fontos, megpróbáljuk felhívni arra a figyelmet, hogy ez a munka, ez nem csak azokban az erdőkben fontos, amik természetvédelmi kezelés alatt állnak, azokban az erdőkben, ahol ezek a nemzeti parkok dolgoznak, hanem megpróbáljuk ezeket az alkalmazott módszereket lehetőségként a gazdálkodásban dolgozó szakemberek elé is tárni, bíztatva őket, vagy buzdítva őket ezzel arra talán, hogy a gazdasági célok érvényesítése mellett a természetvédelmi, illetve akár klímavédelmi célok is jobban teljesíthetőek ezeknek a módszereknek az alkalmazásával. Ahogy haladtunk tovább, megszemlélhettük, hogy milyen munkák zajlanak a területen, melyről a Duna-Ipoly Nemzeti Park igazgatóság részéről Koncz Péter projektmenedzserrel beszélgettünk, valamint túránk alatt Szekeres Péter és Csáky Péter, szintén a Duna-Ipoly Nemzeti Park igazgatóság munkatársai vezettek végig a területen, és ismertették a beavatkozásokat és az itt élő meghatározó növényfajokat. A Life for Oak Forest projekt keretében a Fótisomlyó 70 hektáros területén különböző természetvédelmi kezeléseket végzünk el. Alapvetően a pannon-molyhos tölgyesek helyreállítása a cél, de bizonyos helyen a gyepek fenntartása, invazív visszaszorítás, ültetés a feladat. Ez egy olyan munkafolyamat, egy olyan folyamatrendszert kell elképzelni, ahol visszaszorítjuk az idegenhonos, agresszívan terjeszkedő fafajokat, ilyen például az ostorfa, az akác, és ezeket a fajokat lecseréljük honos fajokra. Van, ahol mechanikusan, de nagyon sok helyen ezeket vegyszerrel kell visszaszorítani. Ezek a vegyszerek, amik csak ezekre a fajokra hatnak, nem szabadul ki, és szelektív gyomírtóként elszárítja ezeket a fajokat, és utána tér keletkezik az őshonos állományoknak. Több helyen már megtörtént ez a makbekapálás, csemeteültetés, a csemetéknek az ápolása, valahol kerítéssel vettük körbe az ültetett egyedeket, megvédve a vadkártól. Tehát a Fótisomlyon az invazívírtás, ültetés mellett még természetes erdőszerkezet gazdagítást is végzünk. Ezen a területen korábban legelőerdő volt, tehát szarvasmarával legeltették a területet. A fák, a molyhos tölgyek alatt, és ezek a terebélyes, óriási molyhos tölgyek 100-120 évesek, ezek még mindig megtalálhatók itt az erdőben. A korona felszabadítással megsegítjük ezt az egykori pannon molyhos tölgyes legelőerdő állományt, meghosszabbítjuk az életét, csomó mikroélőhelyet teremtünk, és eddig nagyjából 50 famatuzsálemet szabadítottunk fel így a kőrisek fogsága alól. Sétánk végére kellőképpen elerett az eső ahhoz, hogy sietve visszatérjünk az autókhoz.
A projekt keretében a Duna-Ipoly, a Balatonfelvidéki és a Bükki Nemzeti Park területén dolgoznak a partnereink. Ha kíváncsiak vagytok a projekt részleteire, látogassatok el a lifeforoakforest.eu oldalára, és tudjatok meg minél többet az élettel teli tölgyesekről. Jövő héten találkozunk, sziasztok!